Köszönöm szépen a szót. Tisztelt Közgyűlés, én nagyon erősen gondolkoztam azon, hogy ez most tényleg igaz, amit itt látunk. Én kezd olyan benyomásom lenni, mint a polgármester azt, hogy nagyon ügyesen trollkodna. El akarja érni, hogy legyen sörfesztivál, ide hív egy-két barátot, fiatal gyerekek, gyertek, mutatkozzatok be, jól összeveszünk rajta, de elérjük, hogy lesz sörfesztivál, és abban az esetben ez zseniális húzás. De egyébként nem tudom hova tenni az egész előterjesztést. Hát könyörgöm, ha van egy cégünk, amelyikben rendezvényszervezők dolgoznak. Éveken keresztül csinálják a feladatukat. Azt, pontosan azt, amit megkértük őket. És most kitaláljuk azt, hogy ide jön egy cég, és akkor hirtelen döntsük el, hogy hány napos fesztivál, nem tudjuk, hogy hol, nem tudjuk, hogy mi, de hogy egyáltalán mi lesz a helyszín, meg az időpont, az mindegy. De döntsük el, hogy hány napos fesztivál, és ki fogja csinálni. És ebből az egyik szereplő a mi cégünk, a mi gyerekünk, aki egyébként, hogyha nem jut elég bevételhez, majd olyan könyörögni, hogy tisztelt polgármester azt mondja, hogy elfogyott a büdzsé, de egyszerűen ott vannak a tatabányai dolgozók, rendezvényszervezők. Ki kéne fizetni a bérüket? Ennek ez az eredmény. Kiszervezhetjük mindegyiket egyébként. De most azt nem tudom eldönteni, hogy polgármester azt mondja, hogy nem tartja alkalmasnak az agórát arra, hogy rendezvényt szervezzen, vagy csak az agóra vezetését, mert abban tényleg volt változás, ha nem tartja alkalmasnak arra, hogy rendezvényt szervezzen, vagy hogyha egyik sem igaz, akkor meg miért van az agóra? Hát tényleg miért tartjuk? De akkor összeget vissza a költségvetésből, hogy gondolkozzunk el rajta, hogy mindent kiszervezünk külsősöknek, nem? De ezek a fiatal srácok szívesen megcsinálják szerintem, mert egyébként bátrak, mert ide jöttek, én csak gratulálni tudok nekik, de én azt javaslom, hogy csinálják meg a saját szakálukra. Tehát ha ők ide jönnek és ennyire jól értik ezt a szakmát, én esküszöm, hogy segítek nekik Tatabányán fesztivál helyszínt keríteni, mert ennek a városnak azért kéne a rendezvény. Tehát ezt mindannyian érezzük, hogy nem az a város vagyunk, ahol azt mondjuk, hogy jaj, nehogy már még egy fesztivál hétvége legyen, mert annyira el vagyunk telve a fesztiválokkal, tehát ez azért nem igaz. Ha találnánk egy jó helyszínt, egy olyan helyet, ahol lehet ezt csinálni, én azt gondolom a srácoknak nyugodtan mondhatjuk, hogy jöhettek ide fesztivált szervezni, de ne a mi pénzünkön. A mi pénzünkön dolgozzon az agóra, azt, amit mi kérünk tőle. És azért rugalmas ez a dolog, polgármester asszony, mert lehet kérni tőle árajánlatot, meg lehet őt versenyeztetni az agórát, csak értelme nincs. Azért nincsen értelme, mert az agórának a rugalmassága pont abban áll, hogy közben szólhatunk, hogy hát kéne még egy előadó. Hogy mégse legyen ott a színpad, mert Béla bácsi haragszik érte. Ugye? Tehát, hogy ezek ilyen egyszerű, ezért csináljuk saját magunk. Könyörgöm. Mi történik itt? Tizenvalahány millió forintért akarunk valakit hívni kövülről, aki egyébként annyit viszel egy rendezvényre, mint azt gondolom, hogy jó pár rendezvény szervezőnek a bére az agóránál. Nem tudom, hogy a ügyvezető helyese-e ebbe, de gondolom, hogy föl tudna venni még ennyi pénzért rendezvényszervezőt. Súlyos problémák vannak, hát önmagunk ellen dolgozunk. Ha ezt az anomáliát valaki nem látja, tehát ha ezt végigmegy így, és abban a verzióban, tisztelt képviselőtársaim, ami benne van ebben az előterjesztésben, akkor én azt gondolom, hogy el kell rajta gondolkozni, hogy alkalmasak vagyunk a feladatra, ezt megszavazzuk. Hát saját magunk alól szervezzük ki a feladatot, és tesszük nehézé az agórának a működését, csak azért, mert valaki alkalmatlannak tart valakit, de ha sokkal egyszerűbb lenne, akkor megmondjuk neki, hogy figyelj, te alkalmatlan vagy. Tehát én el tudom fogadni, hogyha valaki nekem ezt mondja, gondolom, hogy felnőtt emberek vannak a másik oldalon is. Vagy veled nem akarok dolgozni című hiszti, de hát nem azért vagyunk itt, hogy szeressük egymást. Tehát én tőlem senki nem kérdezte meg, hogy szeretem-e a másikat itt, és ez így van rendjén. Tehát, hogy dolgozni kell együtt a városnak az érdekében. És tényleg komolyan mondom, hogy Tatabányának nagy szüksége lenne jó rendezvényekre. És ezért kicsit méltatlan a srácokkal kapcsolatban az, hogy ők ebbe a helyzetbe keveredtek, mert lehet, hogy lenne olyan hely, ahol nekik van szerepük. Abban, hogy Tatabányán jó minőségi rendezvények legyenek, akár fiataloknak, akár másoknak. És ezt hatványozottan támogatni tudom, akár sportrendezvény, akár zenei rendezvény, akár fesztiválok. És megvan az a hely, amit mi rendezünk, ami a mi fesztiválunk, ilyen a sörfesztivál, ilyenek azok a rendezvények, amit a város rendez magának, ingyenesen, nem véletlen ingyenesek ezek a rendezvények. Egy ingyenes rendezvényt egyébként profitorientált céggel rendezünk. Ez is furcsa, amikor van saját cégünk. Tehát ezek mind-mind olyan kérdések, amik csak azt tudják nekem
mondani, hogy itt valami turpisság van, és kezdek hajlani arra, hogy polgármester asszonynak több van a fejében, mint amit először gondoltunk, és lehet, hogy tényleg csak arról szól az egész, hogy nem akarja hagyni, hogy ez a szörfesztivál elvesszen. És abban az esetben egyébként elérte a célját, mert azt gondolom, hogy most majdnem mindenki kimondta, hogy legyen szörfesztivál. Hiába mondta az a bizottság, hogy idén ne legyen. Legyen! Úgyhogy hát vagy gratulálni tudok, vagy nem tudom, hogy melyiket választja a polgármester asszony, de majd gondolom zárszóba elmondja. Köszönöm szépen!